És a tele. Na, sziasztok! Hát egy évvel ezelőtt is összejöttünk. Nem tudom, akkor nem többen voltunk, mert most a lányok azt mondták, hogy na mindegy, most már menj be, aztán mondj valamit. Azért is rohantam be, hogy mondjak valamit. De ez a kemény mag. Tessék? De ez a kemény mag. Kemény mag itt van. Nem lehet probléma. Azt mondják, hogy menjek messzebb, mert összegerjedek velük, és egyenesen tartsam fölfelé a mikrofont, és csak így beszélek bele. Jó. Tehát egy évvel ezelőtt már itt találkoztunk, akkor is lelkes társaság volt, és örülök neki, hogy újra összejöttünk. De főleg annak örülök, hogy a hölgyek már egy hónappal ezelőtt teljesen francban voltak, hogy jaj, ki minek öltözik, és hogy fogjuk kinézni, és mi lesz a vacsora. Tehát Isten igazándiból készültünk rá, és ebből is látszott az, hogy végül is az ember, ha meg is nő, de azért nagyon szeretne újra gyermek lenni. És ez egy teljesen egészséges dolog. Én is úgy gondolom, hogy én szép hoztam újra a hajam, pedig már elmondtunk róla, már erről is, de most újra hosszú hajjuk. Na most nagyon örülök, hogy eljöttetek, és nagyon kívánom azt, hogy biztos vagyok benne, hogy jó fogjuk magunkat érezni, mert jó a társaság, azt már látjuk, hogy jó a kaja is, ha jó lesz a zene, akkor általában egy buliban nem lehet rossz. Jó étvágyat kívánok mindenkinek! Ja, azt is mondták a lányok, hogy feltétlenül mondjam be, hogy majd toboroznak a zsűribe is tagokat, és én nem fogok indulni a versenyen, mert szeretném esélyteleníteni a többi indulót, tehát én csak egyszerűen beöltöztem, és tehát rám nem kell szavazni. Csak azt mondják, hogy de azért hozták el a patriakat szélni, neki mindenféleképp jó szóljon valamit. Köszönöm. Na, én még csak annyit szeretnék elmondani itt a vendégeknek, én is üdvözlök egyébként mindenkit, és nagyon örülök neki, hogy az idén is sikerült megszervezni ezt az egész karneváli hangulatot, hogy mindenki tudja, hogy mi lesz a mai menü, töltött csirkeszomb lesz, 30 évig kapjuk felsővéket. Csirkét adnak combjából készült, aztán Kínából érkezett rizs, felsőgyéki asszonyok által kapál zöldségekkel díszítve és vegyes savanyúság. A mai koreográfiánk az lenne, hogy a vacsorát, mikor megettük, akkor a jelmezesek azok már kaptak sorszámot. Sorszám szerint lehívunk mindenkit. Mindenki fog mondani a saját jelmezéről egy-egy mondatot, nehogy ne ismerjük fel a mennyasszonyt. Úgyhogy készüljön mindenki egy-egy mondattal, ha ez megvolt. Közben zsűrizni fogják, meg kijelölünk majd egy-két zsűrizni fogják pontszámmal, és vannak ajándékok, amiket majd át fogunk adni. Ha mindez lezajlott, akkor kimegyünk és meggyújtjuk a kis szebábot. Tavaly is volt, az idén is. Aki kijön, aki nem kázos, az itt marad. Ugye tulajdonképpen ennyire az egész, meg még egy gondolat, ami eszembe jutott, hogy lehet még mindig sorsjegyet venni. Úgyhogy, aki esetleg nem sajnálja rá a pénzt, akkor ott kint az asszonyoknál lehet vásárolni, és a fődíjunk egy 20 000 forint értékű Erzsébet utalvány. Lehet, hogy a jövő hétvégén valaki el tud menni wellnessezni akár belőle. És tényleg én is egy jó szórakozást kívánok mindenkinek, jó? Meg jó étvágyat a vacsorához!
Én most le van megkőzve, vagy mi van? Csak észrevenni. Több nézőjelenet van, hogy is nekem 10 magyar volt, biztos? Nászasszony, Marika, gyere ide, Mati! Most nagyon szép. Viszi messze a fellegeket, körülötte lángol a fény. Sire éles a messze, ki tudja láng a kemény, ki tudja tőle a kék dolog.
hogy áll, de minden összetbe beleáll, hogy ebbe állok, nem állok. Olyan a szívembe, meg nem tudja senki sem, hogy én azt a valami is látni szeretem. Csak az király idegül, aki régen hegedül, akkor azt tud, hogy jöjjön. Olyan a szívembe, meg nem tudja senki sem, hogy én azt a valami is látni szeretem. Csak az király idegül, aki régen összeadul, akkor azt tud, hogy jöjjön. Engedjétek meg, hogy mutassak nektek egy hölgyet, aki egy simán kis muskétás, csak a szerénységem nem engedte, hogy nincsenek is számok, de én szeretném javasolni mindenkinek. Van neki olyan kardja, valakinek megmutatja, Úristen! Van nekem ekkora kardom lenne. A muskétás hölgy! Figyelj! Köszönöm szépen! Na, szóval én meg a muskétás kisasszony lennék. Nem tudom ki mennyire tudja. Biztos mindenki tudja, inkább úgy mondom. Ugye volt a 4 testőr, Athos, Porthos, Aramis és D'Artagnan. Én D'Artagnannak a növendéke vagyok, és engem úgy hívnak, hogy Valentino. Az egyetlen testőr csaj a királyi gárdában, nem is tudom, az 1600-as években, 13. Lajos idejében. Köszönöm szépen, de én nem versenyzem. Na, akkor gratulálok mindenkinek, és szeretném megkérni, nem tudom, hogy Laci bácsinak mennyire sikerül itt összeszedni a társaságot, egy kicsit szűküljetek össze, és egy kört jó lenne, hogyha tennénk. Ebben szép kis jelmet. Figyeljenek, állj középre! Még egy dolog elmaradt, a pókhölgyünkre nem, ő is ugyanott van, ahol én. A szervező
szervező bizottságnak a tagja, gyere csak ide, minél? Mindenki egy szalommerő. A szervező bizottság tagja, hogy egy tapos ő is megérdemel, hogy tökéletes a jelmezek, ő a pókör. De mi vagyunk azok, akik megpróbáljuk évről évre tervezni itt a faluba ezeket a dolgokat, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy mi nem veszünk részt ezen a versenyen, de mindenkinek szívből gratulálok, mert szerintem tökéletes mindenkinek élvezve, nagyon ötletes, és kíváncsian várjuk, hogy a zsűri hogyan értékel mindenkit. De mi nem veszünk részt ebben a dologban. Csak annyit felöltettünk és kész. Köszönjük szépen, Klári néni! Remélem, hogy hétfőn előtt a Facebookra fölrakod. Na, jó van, akkor ne maradnak valamiről itt a környéken. Na, köszönjük szépen! Na, akkor szeretnék megkérni mindenkit, ezek a véres lányok legyenek az első figurál, ők vannak itt elől, hogy próbáljátok meg egy kört tenni, és akkor aki szeretne még Krisztétet készíteni, meg a zsűrit nézzék meg, hogy a jelmezeket arra lányok, arra tegyetek egy kört, jó? Jó, szép lassan, nem kell sietni. Tehát vannak a zombik, van a rákatya, van Szandi, aztán van egy Roland bácsi, van a Hokkik, aztán van egy éjjelőrünk, a békebeli zseblámpával, van egy erdei manó, aztán van a börtöntöltelék házaspár, van az ördög házaspár, aztán van a halál, vagy mi? Halál, Sikoly. Aztán az ördögök mellett ott van az angyal, Katica Bogár, Mini, Háremhölgy, Boci, egy újabb Mini, erdei manó, vagy mi voltál? Gábor, nem tudom már mi voltál, mert én már olyan régen kinőttem a meséből, már azt sem kicsoda. Van egy Krampuszunk. Vámpír, és akkor az utolsó a vámpír. Na, tapsoljuk meg őket, és egy 5 perc múlva kérem szépen a zsűriket, hogy jó lenne, hogy ott abban a sarokban vagy ott összeülnénk, és összeadnánk azt, hogy ki hány pontszámot kapott, és akkor utána mindjárt át is adnánk az ajándékot a versenyzőknek, jó? Még egyszer gratulálok mindenkinek, és ha jó Isten engedi, akkor jövőre ugyanígy végül találkozunk. Jó? Gratulálok mindenkinek, tovább készülést kívánok, ötletesebb jelvezet. Úgyhogy az előbb összeadták a lányok, és szeretném mondani, hogy a harmadik legjobb a 27. számú versenyzője volt. Szeretnék kérni, és szeretném neki adni az ajándékunkat, amely egy oklevél Felsőnyék község önkormányzata nevében. Gratulálok! És egy üvegbelső. A második helyezettünk a 17-es számú versenyző. Nem, ez nem érvényes. Én mondtam, hogy a rákatyánál még szeretnék jólni, úgyhogy kérem szépen húzza fel a jelmezést, mert ez így nem érvényes, hogy már levetkőzött. Emlékeztek arra a filmre, ugye? Rohadt jó volt szerintem. Szerintem nagyon szép film volt. Na, akkor most hagyjuk ki a második helyezettet, és ugorjunk egyet az első helyezetre. Polgármester úr, nem te vagy az, nagyon sajnálok. Tudom, hogy nagyon szép a hajad. Ilyen szép soha életedben nem volt. Aha, közben megjött rákatya. Tehát akkor ő az egy második helyezettünk. Szóval nem igazol. Nála van az imakönyv, gratulálunk, kiforunk. Egy idegben.
Nem kell egyre idegeskedni senkinek, mert lesz jövőre is Farsang felsőgyékkel, úgyhogy szerintem aki az idén nem nyert, az jövőre esetleg nyerhet. Kíváncsiak vagytok rá, ki az első helyezett? Na, akkor megmondom a 10-es számú versenyző. Ki a 10-es? Ami miért? Gratulálunk nektek, egy üvegpergő nektek jár, és az önkormányzat nevébe aláírva, dedikálva egy joglevél. Gratulálok nektek, nagyon ügyesek voltatok, ti lettetek az elsők akkor. Jövőre is szintén várunk benneteket szeretettel egy újabb jelmezre, mert jövőre is meg fogsz tartani. Na, mit? Na, és akkor most a programunk következő része lenne az, hogy a kiszabábot szeretnénk meggyújtani. Így ezen az ajtón megyünk ki, ezen az ajtón jövünk be. Én viszem az alágyújtós, mert nem vagyok nagyon jó tűzrakó, de egy jó alágyújtóssal nagyon jó meg tudom gyújtani a tüzet, úgyhogy ott kint szeretettel várok mindenkit, ott lesz a kiszabáb végetés, jó? És utána hajnalig mulatunk. Ja, még először lesz, bocsánat, még először lesz egy kis tombola sorsolás. Nem jut eszembe, ennyi grúzé után már nem jut eszembe. Lesz egy kis tombola sorsolás, és akkor utána mulatunk hajnalig. Na, de azért még lehet venni tombolát, ugye lehet. Van még tombolánk, úgyhogy ha valaki szeretné támogatni a munkánkat, akkor ez még kint a belépőt, ahol szedik és adják. Ott még esetleg tud venni egy néhány darabot, ha éppen úgy gondolja. Jó? Na, most a következő lépés az önöket megkérem, hogy ne csináljuk semmit, de kimegyünk kiszabábot égetni, jó? Megkeresem a táskámba az alágyújtóst, meg a gyufát, és akkor kiszabábot égetünk, ott azon az ajtón megyünk. Remélem senkinek nincs útba az autója, mert nem szeretnék azt az autót is oltani. Akkor ott is ilyen fal. Akkor mondom, hogy lány voltam még. Azt se tudom, hogy nem azt mondjuk. Úgy igaz, hogy halló. A legdrágább kincse, mert a nézését meg a járását, a kétségének a ringását, semmi pénzért nem adnám, semmi nem adnám. Allora, szegény vagyok, szegénynek születtem. Hát szomjas vagyok, mint a babám, kiszárad a lelkem. Nem mert a nézését, meg a járását, a kétségének a ringását. 100 forintért nem adnám, 100 forintért nem adnám. Gyere vagy ki! Még a pályát úgy vonalom. Megint át kell hívni, ahol ott tudok csak. Fogják meg!